Kányádi Sándor, Tűnődés csillagok alatt. Hosszan néztem én az este a ragyogó csillagokat. Addig néztem, addig-addig, amíg lassan kialudtak. Eltűnődtem. A magas ég tűnődésre elég tágas, s csöndessége bennem olykor reményt, remény zöld ágaz. Most is, hogy ott nézelődtem, megkapott a végtelenség. Úgy éreztem, mintha már is fönn a csillagok közt lennék. Gyermekámon két pellovát befogtam a nagy göncölbe, s hajtottam a hadak útján komótosan hátradőlve. Csupa-csupa ismerőssel találkoztam, és a holdnál lóvaimra alkudott a kapcáját szállító bojtár. Vásárt csaptam, sedet vettem egy induló rakétára. Körülbelül 2000-et íratott a fölnaptára. Akkor megfázott a hátam. Nem csoda, hisz inkben voltam. S az induló rakétáról vissza, le, a földre hultam. Földi tárgyat nőttek körém, mindennapok kis tényei. Hajnalodott, s a csillagok messzibről kezdtek fényleni. Iszonyúan magasra nőtt, s reám kacogott az égbolt. Talán meghalsz a nélkül, hogy látnád Rio de Janeiro-t. Talán a hangos se jut tovább annál a két fenyőfánál, amelyik a dompallaton szinte látom téged sajnál. És te akarsz hinni, merni, álmodozni más bolygóról? Csúfondálos, kicsi körök szálltak fel a keskeny oldból. Szárkazépig ért a halmat, nyomot adtam benne, verten. De tudtam, ha jő az este, konokámom, újra kezdem. Végzem, mit az idő rám mér, végzem, ha kell százszorozva. Hinni kell csak, s följutunk mi, föl a fényes csillagokba.